Sziasztok, Sziasztok. Botó vagyok. Én pedig MC Kré, és bemutatjuk nektek, hogyan csináljatok Minecraft Bucketos szervert. Először is csináljunk egy mappát. Amit nevezhetek szervernek, vagy bucketnak, vagy tök mindegy. Jó. Na, Fölmentek a bucket.org-ra. Igen. na, És a én nem így töltöm le a Craft Bucket 1.4.6-ot, hanem mindjárt mondom, de előtte a Get Craft Bucket-ra kattintunk. Na, addig is, amit tölt, nyitok egy új ablakot, és beírjátok azt, hogy Craft Bucket 1.4.6, és akkor rámentek arra, hogy Craft Bucket. a linkeket majd kitesszük a leírásban. Igen, a linkeket kitesszük a leírásban. Letöltitek itt a legfrissebbet, 1.4.6 Jelen esetben. jelen esetben. Jó, nekünk ez megvan. Na. Akkor csináltok a mappátokban egy új szöveges dokumentumot. Maradhat ez a név is egyenlőre. Na, és letöltitek ezt, a legfrissebbet, megőrizzük. És szépen megvárjuk, még letöltés, hogyha letöltötte, kitesszük az asztalon lévő mappába, amit csináltunk. Na, akinek amilyen gépe van, itt rákattint és Linux megkeresi. vagy Linux vagy Na, én nekem Windowson van, ezért ezt másolom ki. Na, mindjárt meg is van a letöltés. behelyezzük a mappába. Na, behelyezzük a mappába. Jó. Na, nekem ilyet kell kimásolni, ha menne egy kicsit. Na, akkor ez nem kell már nekünk. Kimásoljuk, amit csináltunk, szöveges dokumentumot beillesztjük. Beillesztés. És átírunk egy pár dolgot. Igen. Átírjuk a craftbucket.jar után a true-t false-ra. False-ére. Na. Utána A craftbucket.jar-t az az legyen, mint a kimásoljuk. most File mentés másként. És akkor ugyanide beírjuk azt, hogy run.bat. Run helyett lehet bármi, csak .bat legyen a vége. Igen. Elmentjük. Jó. Ez nem kell, ez már nem. És meg is van az indítónk. Itt megvan az indító, De akkor előtte ezt átnevezzük arra, amit beírtunk a szöveges dokumentumba, a Craft Bucket mindegy. craftbucket.jar. Jó. Na, és akkor ezt elindítjuk. A run.batot. Az internetre már nincs szükség. Na, akkor ha jól csináltátok, letölti Akkor nektek a mapot. És hát generálja. Igen.
És megvárjátok, míg szépen kihoz mindent, Itt ki kell hozni a ilyen mappákat. de várjátok meg, míg letölti az egészet. Hát nekünk nem valami gyorsan, de megy. És amikor majd betölti, legenerálja nektek a mapot, beírjátok azt, hogy stop. De mi nem írjuk be még. Addig is megyünk a Hamachi-ra, Nem kell a Hamachi, de kell a Hamachi. nem kell. Nem kell. Na, jó. Addig gyorsan fölmegyünk a Hamachi-ra. Várjatok egy picit. Amikor elkezdi nekünk tölteni, le kell töltenie a level 0, a level 1 és a level 2-t. Na, egy kis türelem. Na, Időközben már És meg akkor- is van. meg is van. Beírjuk, hogy stop. Beírjuk, hogy stop. Jó. És megvárjuk, És akkor még. ki fogja írni azt, hogy nyomja meg egy billentyűt. De nekünk még nem. Na jó, én most nem fogom megvárni. Megnyitjuk a mappát. Gyors felmegyünk a Server Properties file-ra, de ha nem tudjuk, akkor társítjuk valamilyen Jegyzettömbbel. jegyzettömbbel vagy valamivel. Na, elmagyarázzuk sorban. Az MOTD az, hogy mit írjunk ki a szervernél. Mi legyen a szerver neve? És a Max Players az, hogy hány játékos tudjon feljönni. A Game Mode, hogy legyen Tehát- kreatívjuk. A PvP, hogy legyen, meg tudják-e ütni egymást mézbetegség. A false az, hogy legyen, a true, hogy ne legyen. Az online mód az akkor legyen false, hogyha nem, Ha- nem eredeti a Minecraftjuk. Hát mi nekünk nem, úgyhogy false-ra tesszük. Igen, és Még a whitelist az, hogy legyen, hogy aki whitelisthez van adva, az nem, annak false-nak kell lennie, igen, Hogyha true-ra állítjátok, akkor csak azok jöhetnek föl, akiket beírtok egy jegyzettömbbe. Server replay-na, azt oda ne írjunk még semmit. majd később, ja, de Még nem. Az All of Nether az az, hogy legyen Nether vagy ne. és hát alvilág. Igen. Spam Monsters, hogy legyenek állatok. Ezek is állatok. NPC. A Max Builder helyét, hogy milyen magasig lehet felépíteni a világban. Hát, Na, ne legyen olyan sok, mert igen. mert főleg a Max laggosítja. Players-nél ne legyen 6-nál sokkal több, mert akkor laggolni fog a Laggosít. szerver. Igen. Na, igen, még azt akartam bemutatni. Elmentjük, kékszeljük, elindítjuk újra a rompont batot. Na, itt vagyunk, csak időközben kihagytunk valamit. Visszamegyünk Igen. a Szerver. Room.bat-ba, a Dehogy is a... Server Properties-ban, Igen, mondtam. a server A server IP-hez IP-hez pedig beírjuk felmentek a netre, mi ezt nem csináljuk meg, és beírjátok, hogy log main Hamachi. letöltitek és kimásoljátok a... Nem, igen, kimásoljátok az És IP-t, ide de beteszitek. menjetek föl még a Hamachi-ra. Mások úgy tudnak följönni, Hogyha a hálózat... csináljatok egy új hálózatot, Én nekem itt van, csináltok, beírjátok a nevet, és akkor itt lehet csatlakozni, és akkor ide beírjátok a jelszót, még minden, és akkor kész. igen, És akkor van csatlakozva. igen, Na. nekünk ezen sem kell, ezt Jó, elmentjük. elmentitek. Elindítjátok a room.batot, megvárjuk, míg legenerálja megint a mapot. Na, itt itt is is vagyunk, amikor betöltötte Na, nekünk nektek, be is töltötte, csak feljöttök átugortuk. Na, igen. fölmegyünk ilyenkor a Minecraftra. és akkor itt van. Beírjátok ide az IP-t, ami a Hamachin volt, és Igen. csatlakoztok rá. Igen.
akkor Na. bejelentkezik.